van, ma reggel, február 26-a szombat van. Már 9 óra, és Piri nyomja csak most ébredezik. Nézd bele a világba. Komoly arcokat vág, az este már 10-kor aludt. 4-kor éjszaka pedig annyira mocorog ízi volt, de annyira olyan édes volt, nevetett, még teljesen fel volt ébredve, és mégse sírt, hogy kaját szeretne. Tornaóra van, babám? Hát hova emeled azokat a lábakadat fel? Hova emeled, angyalka? Jaj, te, cukorfalat vagy? Igen? Hát nevessél már nekem ma reggel. Mondjál valamit. Mondjál valamit, hogy halljam én is. Jó? Angyalka vagy? Kincső baba. Nézd meg, hogy milyen szép ágyad van. Meg mennyi minden van a falon. Igen. Ez mind Kincső babának készült. Kincső babának. Szépek? Nézed őket? Jól van, akkor hagyjunk, nézzed azokat, amik ki vannak téve.